Szervusztok! Hogy vagytok? Visszatértem a Rustba pár nap kihagyás után, és a mai epizód célja nem más lesz, mint elmenni a nagykéményes városkába, és kicsit benézni. Szerintem már voltam ott videóban, de valakik írták a kommentek közt, talán már nem emlékszem pontosan, hogy igazán elnézhetnék oda, és külön bemutatnám, úgyhogy most ám legyen, látjátok, ilyen is van néha, hogy hallgatok a kommentekre, meg figyelem, egyébként a kommenteket folyamatosan figyelem, ezt így mellesleg érdem meg, csak nem válaszolok rá olyan sűrűn, mert akkor szerintem itt tölthetném az egész napot a gép előtt. Na, a lényeg, hogy most elmegyünk szépen a nagykéményes városba, a nagy civil épület együtteshez, és megnézzük, hogy mik vannak ott. Hadakozni fogunk kicsit mutáns állatokkal, bár fegyvert azt csak a csákányt hoztam, de ez is legyen elég. Elsősorban lootolni megyek. Na, itt ez a kis erdő. És persze van rajtam sugárvédő ruha, hogy ne kapjak egyből májgyulladást, ha oda megyek, meg sugárfertőzést. Na, itt az erdő mellett azért vannak ilyen nagy házikók. Ja, és van most facecam, olyan hangulatom van, hogy lesz facecam a videók alatt, úgyhogy élvezhetitek a csodálatos pofázmányomat is, hogyha valakinek erre van gusztusa. Egyébként meg a gameplay teljes értékben látható. Hát így most a Rustnál a jobb felső sarokba teszem. Ott nincsen semmi érdekes, maximum a legutóbbi március 4-i verziót írja ki, hogy most az van, meg hogy ez egy alfa, bugos, mint a veszedelem. Hát az előző egy órás részt követően ugye másnap belogoltunk, és láttuk, hogy valaki ezt a dobozos csalást használva így felnyomta a házunkat, és gyakorlatilag C4 nélkül kipakolta, hát szerintem egy fél óra alatt azért kellett egy... Ó, Maci, Laci. Kellett egy kis idő hozzá, még ezt kivitelte, tehát mondom, egy repülő csaló valószínűleg másképp nem oldhatta meg. Na, leráztuk a medvét, reméljük. Na, és ott van már, látszódik a komplexum. Ó, ide befutok. Ez egyébként olyan vicces, hogy így le lehet rázni bármelyik állatot, hogy már rálunk egy ilyen fa platformra. Na, íme, itt már a Geiger számláló mutat is némi sugárzást, és itt fogunk most körbejárni. Az egyik fele ennek a nagy civil épület együttesnek egy ilyen kis mini labirintus, tehát ilyen falakkal körbehatárolt rész. Jó, az állatokat nem szeretném nagyon magamra haragítani, úgyhogy tartok egy kis távolságot. Ja, meghoztam tablettát. Csak a mihez tartás véget. Hoppá. Farkas már is a nyomomban van. Hoppá. És harabdálja a nemesebbik felemet. Püspök falatomat. Ajajaj. Próbáljuk lerázni őket. Jó, hát látjátok, itt van egy ilyen kis falas rész. Hopp. Ide befutok az épületbe. Ide talán nem jön utálam a farkaskoma. Hát, ha találok egy fegyvert. Jó, a töltény már megvan. Akkor le tudom őket durrantani. Jó, hát most itt fognak járkálni. Sajnos ebbe az épületbe nem jönnek le rólam. Ó, doboz. A doboz jó. Vigyáznom kell, mert ha túl sokat marnak belém, akkor az nem fog túl jót tenni az arcbőrömnek. Új! A maci szemből! Segítség! Na jó, inkább nem kérek segítséget, mert szerintem aki erre jár, az inkább ellenséges lesz. Van egy egészséges lag is a játékban. Jó, ezt szerintem itt és most betolom. Hadd gyógyuljak föl. Szerencsére így a sugárvédő öltözetben már nem nagyon sérülök. Vagy hát nem nagyon kapom a sugárzást, csak ilyen nagyon elenyésző mennyiségben. Úgyhogy ezzel a pár sugárvédő tablettával szerintem itt vígan körbejárom a házakat. A nagy sugárzás ellenére. Hát itt ennyi van egyébként, szóval még azt sem mondanám, hogy különösképpen izgalmas. Úgy lenne izgalmas, hogyha még itt lenne valami extra
ember, aki ugye PvP-be itt kergetnénk egymást, vagy ugye nem lenne ilyen sugárzás végig, tehát akkor lehetne egy kicsit kempelgetni, meg hasonló ilyen komoly harcokat vívni. A fene a belüket ezeknek az állatoknak. Tehát komolyabb harcokat vívni így a nyert erőforrásokért. Mi? Ellevérezzek, hello. Pedig gyógyítottam is magamon, he. Még mindig vérzek. Ó, és milyen jó felszerelések. De pedig benyomtam a kötszert is. Hú, hát lehet itt fogok elvérezni? Nem, az nem történhet meg. Na jó, akkor legalább valami olyan pontnál halljak meg, ahol újra tudom, ahol megtalálom magamat. Már pedig itt el fogok sajna vérezni. Hát veszélyes, hát fegyver nélkül jöttem az én hülyeségem, bár elnyomtam a healing potit. Szóval... Ó, és még mindig egy farkas. Hopp, jó. A mutáns farkas kinyílt. Na jó, lássuk, éledjünk újra. Aztán eljövök a cuccaimért. Hál' Istennek nem vagyok messze. Hát igen, a torony, amit kirámoltak. Hát most már jöhetnek, mert semmi nincsen benne. El kell mennek a cuccaimért. De... Pedig elhasználtam a második kötszeremet, és azzal együtt véreztem tovább. Tehát vagy valami bug, vagy megint véletlenül megkapott az egyik. Vagy olyan mélyre mélyeztették a karmaikat, hogy egyszerűen már nem volt elég egy kötszer. Csillapítsa a vérzést. Na, itt azért hál' Istennek nem vagyok messze. Múlt héten nem volt patch, semmi változtatás, újítás, ezt talán már mondtam a korábbi videóban, de hogyha esetleg valaki nem hallgatta végig, vagy lemaradt róla. A lényeg az, hogy most egy olyan webes felületen dolgoznak, amin keresztül fogják tudni majd módosítani a felszereléseket, a tárgyakat, új tárgyakat kreálni, hozzáadni a játékhoz, és akkor ezáltal sokkal... gyakrabban számíthatunk majd újításokra, új felszerelésekre. Cserébe viszont ezen a héten sajnos nem volt, vagy hát a múlt héten nem volt semmi extra újítás. De innentől kezdve lesznek. Olyanokat láttam egyébként, hogy medvecsapda. És akkor azt így lehelyezzük, és hát ilyen aknák gyakorlatilag. Bele lehet a medvéket terelni, és akkor így nem tudnak elmozdulni onnan, plusz még sérülnek is. De akár játékosokat is bele csalogathatunk, és ezáltal akkor az egy újfajta védelmet jelent így a játékosok számára, így a többi játékos ellen. Meg persze szerintem vicces dolgot lehet abban csinálni. Tehát gyere, gyere, kapjál, oké, okay, hello, és így puff, medvecsapda, oké, okay, és akkor ott egy helyben áll a játékos, és gondolom valahogy ki tudja majd szabadítani magát, ha ott szétkalapálja a medvecsapdát, vagy valami hasonló, de utána addig, vagy hát nem utána, hanem addig is kedves játékostárs szitává lőheti, lenyilaszhatja. Na, valahol itt. Á, a kis csomag. Jó, szépen felöltözöm. A lúttal megspékelve. Sugárvédő ruha. Hát valószínűleg sérült, tekintve, hogy belém mardosott párszor a medvekoma meg a farkas. Szóval lesz sok-sok-sok-sok felszerelés, és az a jó az egészben, hogy ezt már akkor sokkal könnyebben, sokkal gyakrabban tudják majd hozzáadni a játékhoz, úgyhogy jönnek az update-ek. A másik dolog, hogy elkezdtek dolgozni egy farm rendszeren. Igen, farm, tehát lehet majd növényeket ültetni, termeszteni, és azokból kitermelni magunknak a mindennapi betevőt, nem feltétlenül kell ilyen agresszív módon szegény bolyhos kis mutáns állatokat levadászni. Mutáns hús amúgy sem egészséges, szóval... Jaj, a medve kapom már megint. Most nem engem üldöz, he!
Jó. Én azért itt arrébb megyek. Nem baj. De látom, hogy cseten valaki érdeklődik irányomban. Hát bocsi, de tényleg nagyon ritkán szoktam nézni a csetet, ezért nem is szoktam általában válaszolni. Meg sokszor nekem el van rejtve, hogy a sok hülyeséget, amit beírnak. Mi volt ez? God Zeus killed. Right biceps. Oh. Jesszusom. Szívbolt kaptam. Hát lehet, hogy az a kedves ember volt ott. Hát fegyverünk az nincs, mert mindent lenyúltak. Én még azt sem tudom, hogy visszamegyek és bosszú. Hát ez van, legyen boldog vele. Azért visszanézek. Úgyhogy ez van. Én szerintem most várom majd a következő patchet, hogy az mit hoz, milyen újdonságokat, aztán majd megnézzük a dolgot. Minden esetre, amíg ezt a falas dolgot nem fixálják valahogy, vagy nem javítják ki, nagyon, nagyon meggondolom, hogy milyen dolgokat gyűjtögetek a játékban, és szerintem ti is tegyetek így. Tehát legyen egy fegyveretek, berakjátok valahova, legyen még némi kajátok, ami meg összegyűlik, azt építsétek be egyből, tehát bővítsétek a házatokat, hogy legyen szép nagy. Amúgy meg... Tényleg, ha már mindent felfedeztetek, minden eszközt és legyártható dolgot, onnantól kezdve nincs más hátra, mint hogy belogolni, élvezni a játékot, vagy ha pedig kiraboltak közben, amíg offline voltatok, vagy elvesztitek, akkor kicsit gyűjtögetni, újra összeszedni a dolgokat, lecraftolni, aztán megint újra előről, amíg meg nem unjátok. Aztán kérdéses, hogy ki mikor unja meg dolgot. Én szerintem így, ha nem is olyan vehemensen, mint mondjuk így az első két hónapban, mert már mikor? Idén januárban kezdtem valamikor, február, március, hát igen, tehát nem is olyan vehemensen, mint az első két hónapban, de továbbra is játszogatni fogok, egészen odáig, amíg valamit nem kezdenek a játékkal, valami drasztikusabbat. Aztán utána eldől. Lehet, hogy utána megint visszafüggök a Rustra, de lehet akkor már csak, hogy ilyen kaduál módon fogom tolni. Nem tudom. De az biztos, hogy itt még jó pár olyan dolog van, ami most már... Tehát ha mondjuk jön egy reset, az mondjuk egy érdekes új koncepció, akkor érdemes, akkor biztos visszanézek, de egyébként meg szerintem így a patchek fognak így elsősorban visszavonzani, hogy megnézzem, kicsit gyűjtögetek, megnézem az újításokat, változtatásokat, megint kirabolnak, meg ilyenek. Ki az Isten haragja? Behalok ezeken az embereken, esküszöm. De beköltöznek, beajadzanak. Semmi sincs biztonságban. Na mindegy, fémajtó, és az már nem fog kimenni, az a baj. A jó kis tornyomat kisajátították. Hát ez van. Mondom, én, hogy őszinte legyek, már azt várom, hogy az egész szervert wipe, az összes karaktert wipe, és előről mindent. Mert akkor megvan az, hogy nincsenek emberek a szerveren, akiknek ilyen több heti, hónapos előnyük lenne hozzánk képest, hanem mindenki egyenlő esélyekkel indul, és egy dolog marad, az pedig a játék tapasztalat, és akkor az lesz az egyedül előny. Úgyhogy ez van. Na, ezt szétverem a dobozt. Ne tudjanak már olyan könnyen ki császkálni innen. Maradék nyersanyagot berakok kemencébe. Kár, hogy lelőtt az a shotgunos lootolás közben. De egyből ott termett, és azt se tudom honnan. Lehet, hogy csaló volt? Nem. Mondjuk ki az, aki így hívja magát, hogy gods, tehát istenek.
biztos nem... Ott komoly problémák vannak az emberrel, aki ilyen neveket ad magának. Komoly önértékelési problémák. Valaki jön fölfele. Na jó, ezt azért berakom itt gyorsan. Itt van egy nagyon minimális fém. Na, és megnézzük, hogy ki akar ide felcaklatni. Na, hát ki már nem jön. Itt van Surprise. Godstore. Ha-ha-ha. Ah, biztos valami csaló, mert mások se szeretik nagyon, ahogy nézem a csetet. Ó, és esteledik. Na jó, szóval ennyi most így Rastra. Elmentünk a nagy kéményes házikóba. Remélhetőleg ezen a héten már lesz valami jobbféle patch, úgyhogy lesz mit megmutatni, megnézni és kitapasztalni. Egyébként meg akkor majd jelentkezem, amint van újabb fejlemény, vagy nekem eszembe jut valami újabb kaland. Én köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok, remélem tetszett ez a kis fészkemes megoldás, és találkozunk legközelebb egy újabb Rust kalandban. Sziasztok!